Átadom a szót Lászlónak. Szép jó napot, László, üdvözlöm! Jó napot kívánok! Tiszteletem, Robert! Tiszteletem, László! Hát megmondom őszintén, hogy nem önnel szerettem volna kommunikálni, mert a legutóbbi beszélgetésünk alkalmával úgy nyilatkozott, hogy én ittas vagyok. Nem baj. Én megkérdeztem, és ön azt mondta, hogy igen. Igen. És most is ez a helyzet? Hát most is itt, megmondom őszintén. De ezt függetlenül tudunk kommunikálni? Én tudok, ön tud? Én igen. Próbáljuk meg. Olimpiával kapcsolatban, Hámorúdutta. Igen. Akkor én nem értem a nagy orvos tudományt, a nagy professzorokat, a nagy genetikusokat, hogy génvizsgálatot elrendelnek, meg plazmavizsgálatot elrendelnek, és akkor a legegyszerűbbet nem tudják megcsinálni. Egy ilyen ultrahangos vizsgálatot, hogy rendelkezik az a lény, azzal a szervezettel, azzal a szervvel, ami ki tud hozni egy magzatot, föl tudja nevelni, és világra is tudja hozni. És akkor, mert az nő. Én úgy érzem, hogy egy kicsit leegyszerűsíti a kérdést, László. Mert igen, attól, hogy valakinek mondjuk női nemi szerve van, attól még lehet interszexuális, ami azt jelenti, hogy mondjuk az ő génállománya sokkal inkább egy férfiakra jellemző, és ezzel a génállománnyal együtt jár neki a vele járó nagyobb izomtömeg, a vele járó masszívabb csontozat, ami viszont a sportban előny. Olyan előny, ami őt jogosulatlan előnyökhöz juttatja, például egy küzdősportban egy vele szemben álló kvázi törékenyebb és kisebb izomzatú sportolóval szemben. Tehát én úgy érzem, hogy ez nem feltétlenül biztos, hogy a megoldás a kérdésre. Én úgy gondolom, hogy egy orosz sportolót is, még a szocialista rendszerben egy orosz sportolót is úgy lökött, kitiltottak a versenyről, a női kategóriából kitiltottak, hogy ott hívják férfi genetikai rendelkezéssel rendelkezik. Emlékszik rá esetleg? Nem. Nem? Jó, rendben. Orosz olimpián volt. Mi jó? Lényegtelen. 1982-ben? Igen. Vagy 80-ban? 80-ban. Jó, igen. Jó, hát számokkal nem vagyok tisztában. Jó, rendben. Köszönöm szépen a helyesbítését. Menjünk tovább, mert ezek a Daniel Feld, meg a Vadai Ágnes nem hívják, nem kultiválom egyiket sem. Madács igazgatója. Az, hogy ő azt mondta, mert, a kormányzat az iskola hatáskörébe adta a mobiltelefon eltiltást. Iskola hatásában adta. Igaz? Hogy ők, az iskola vezetősége dönthet arról, hogy milyen szinten vonja be a tanulóktól a mobiltelefont. Én így emlékszem. Így van? A rendelet bizonyos jogosultságokat megad a tanintézménynek, ez így van. Gyakorlatilag akkor adhatnak felmentést ez alól a különböző adminisztratív feltételek mellett. Jó, rendben van. Most volt a tűzijátékunk, így van? Augusztus 20-án. Igen. És akkor volt egy kis probléma és ottan, és akkor 4 év, tavaly előtt, tavaly leváltották a meteorológus vezérigazgatóját, mert azt mondta, hogy ne rendezzék meg a tűzijátékot, mert vihar lesz. Most meg
elhalasztották a tűzijátékot, bocsánat, a vihar miatt. Akkor most miért kellett azt az igazgatót leváltani? Amikor ő féltette az embereket, mert 6 évvel ezelőtt volt egy olyan vihar, amiben emberek haltak bele. Ez így van. Így van? Emlékszik rá? Igen, emlékszem. Ugye? És ott senkit nem vontak felelősségre. Senkit nem vontak felelősségre, és akkor tavaly előtt leváltották a meteorológus vezérigazgatóját, azért, mert azt mondjuk, ne tartsuk meg a tűzijátékot, halasszuk el, mert. És most meg el lesz halasztva a tűzijáték. Egy órával. Azért, hogy? Egy órával. Egy órával. De az is el lett halasztva. És azért, bocsánat, tehát ne haragudjon, László, ön tudja, hogy mondjuk egy ilyen rendezvény lebonyolításánál, mondjuk az azt lebonyolító cégnek milyen mértékű ködbért kellene fizetni azért, hogy ne most tartsa meg, hanem mondjuk egy héttel később? Van erre elképzelése? Nem egy évvel később, uram. Nem egy héttel később. Nem egy évet mondtam, egy héttel később. Ja, nem, jó, rendben. Nem egy az azt jelentette volna, azt jelenti egy ilyen esetben, hogy a rendezvény lebonyolításának a költsége, én szerintem merném megkockáztatni, hogy 5-8, de akár 10%-kal is több lenne. Igen, jó, rendben, egyetértek ezzel, és akkor egy embernek az élete. Nem értem a logikáját, László. Hát amikor 6 évvel ezelőtt rádöltek... Az nem 6 évvel ezelőtt volt, hanem jól emlékszem, 2008-ban. Nem esküszöm meg rá. Nagyon nem mindegy. Tudja, hát akkor egy másik kormányzat volt. Nem mindegy, de 8 évvel ezelőtt meghal 3 ember, vagy 4 ember. 8 évvel ezelőtt sem halt meg 3 ember. Ugye? Az mennyi forintba kerülne? Még egyszer mondom, 8 évvel ezelőtt sem halt meg 3 ember. László, ne haragudjon, de kezdem azt érezni, hogy lehet, hogy az alapállása ennek a beszélgetésnek jó volt. Tudja, jó, köszönöm szépen, uram. Legjobbakat kívánom. Hasonló jókat.